Szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket, bácsalmásaikat ezen a szép estén. Örülök, hogy ilyen szép számmal összejöttünk, és ilyen sok embert érdekel a bácsalmáshely története. Köszöntöm Sövényi Mihály urat is, és Kispál urat is, aki ezt a hiánypótló kiadványnak a kiadását lehetővé tette. Át is adnám a szót Kispál úrnak. Jó estét kívánok! Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit. Tulajdonképpen egy elnézéssel kell kezdenem ezt a ma esti könyvbemutatót. Szeretnék elnézést kérni Sövényi Mihálytól, és az est folyamán, hogyha nem haragoznak, én Misinek fogom őt szólítani. Tehát visszatérve szeretnék a Misitől elnézést kérni, mert tulajdonképpen ennek a könyvnek a megjelenése egy évet csúszott. Ennek egyetlen prózai oka van, az én elfoglaltságom. De tulajdonképpen, mint mondani szoktuk, minden rosszban van valami jó. Ebben az a jó, hogy abból a kézirat gyűjteményből, amelyet én a Misitől kaptam, 2 könyv fog megjelenni. Az első itt van a bácsalmási évszázadok, és a második pedig, hát az én véleményem szerint a tavasz folyamán fog megjelenni, amelyek történelmi családok lesz a címe. A bácsalmási évszázadok az általam indított és kiadott bácsalmás könyvek sorozat második kötete. A jelenlévők közül nagyon sokan voltak itt 2010 májusában, amikor Elizabeth Müller asszony nekünk Liszka könyvét mutattunk be, és adtuk át önöknek. Szeretném elmondani, mert nagyon fontosnak tartom, hogy ez a könyv, amely itt a sorozat első kötete volt, nagyon nagy sikert aratott, még az én elképzelésemet is felülmúlta, és nagyon fontosnak tartom azt, hogy a magyarországi németek lapjába, a Neue Zeitungban megjelent kollégám egyik írásából 2 mondatot idézzek. Az idézet így szól. Egy valami hiányzik az emlékezésből, a gyűlölet. De bizonyára ezért jöhetett létre testvérvárosi kapcsolat Bácsalmás és Backnang között, és ezért élénk még ma is ez a kapcsolat a szülőváros és a megtalált haza között. Gyűlölet nélkül visszaemlékezve az igazságtalanságokra. Mivel a szeretetet nem lehet kitelepíteni az emberi szívből. Azt gondolom, hogy ennek a 2 mondatnak a jelentősége tulajdonképpen nagyon fontos, és ha volt értelme azt a könyvet kiadni, akkor ezért a 2 mondat én mindenféleképpen. Azt is nagyon fontosnak tartom, hogy a memoár megjelenéséhez gratulált Németország budapesti nagykövetasszonya, aki ugyancsak nagyon fontosnak tartotta Backnang és Bácsalmás közötti kapcsolatot, és ennek a könyvnek a kapcsán ezt ő még tovább erősítette. Itt szeretném megjegyezni, hogy a Backnang könyv megjelenése unokabátyám Patocskai László érdeme. Úgy gondolom, hogy a bácsalmás könyvek sorozatnak 2 alapvető célja lehet. Az egyik a város gazdag múltjának feldolgozása és publikációs lehetőség biztosítása azoknak, akik a város történetével foglalkoznak. A másik Bácsalmás hírnevének, ismertségének erősítése. Hát itt most megállnék és elmondanám, hogy 1966. augusztus 31-én mentem el úgymond itthonról, Esztergomba kerültem diáknak a 2 unokabátyám után, de ott a bácsalmásiaknak volt egy kultusza, egy ismertsége. Tulajdonképpen a 60-as, 70-es években bárhol jártam az országban, mindenki tudta azt, hogy hol van bácsalmás, ismerték a bácsalmási bort, meg egyebeket. Erről a bácsalmási borról majd fogok mondani egy sztorit, amikor a Misivel a könyv fejezetéről fogunk beszélgetni. Engem bizonyos mértékig bosszant az, hogy ma viszont kevesen tudják Magyarországon, keveset hallanak bácsalmásról, és ha valamit tehetünk kollégáimmal, bácsalmásról elszármazott írókkal, újságírókkal, bölcsészekkel, akkor mi azon fogunk dolgozni, hogy ismét ismert legyen az országban Bácsalmás neve. Szeretném azt is elmondani, hogy a sorozatot Fekete Dezső emlékének ajánlom. Amikor róla Dezső bácsiról beszélek, természetesen elfogadom az elfogultság gyanúját, és tulajdonképpen azt mondhatnám, hogy ebben a dologban nem vagyok egyedül. Ebben a teremben, Editke könyvének bemutatója alkalmában egyszerűen elmondtam, hogy Rékási tanár úrnak köszönhető az, hogy a gimnázium tanulói közül többen lettek orvosok, biológusok, agrármérnökök. Fekete Dezsőnek és a könyvtárnak, és annak a szellemi műhelynek, amely itt volt a mi gyerekkorunkban,
Köszönhető, hogy több író, újságíró és bölcsész indult innen. Én személy szerint, ezt nagyon sokszor elmondtam, legutóbb a 60. születésnapomon az Inforádióban, Molnár tanár úrnak és Fekete Dezsőnek köszönhetem, hogy újságíró lettem. A könyvtár nekem és a honismereti szakkör tagjainak második otthonunk volt. Erről sokat szoktunk beszélgetni Szoboszlai Attilával, mivel mindketten úgy érezzük, az itt töltött idő, az élmény hatással volt ránk, illetve hatással van ránk ma is. És annak is nagyon örülök, hogy az akkori honismereti szakkör tagjai között Big Gábor is itt van közöttünk. Hát most egy fontosabb megjegyzést szeretnék tenni. Mi magyarok arról vagyunk híresek, hogy tulajdonképpen nem becsüljük igazán saját értékeinket. És főleg azokat a nagyszerű, elismerésre méltó embereket nem becsüljük, akik városunkban, közvetlen közelünkben élnek, vagy éltek. Úgy gondolom, hogy Bácsalmáson is éltek, és élnek ma is, akik méltók a közösség elismerésére. Én úgy gondolom, hogy Fekete Dezső mindenképpen közéjük tartozik. Jövőre lesz 60 éve, hogy Bácsalmásra került, ő volt a falu első főállású könyvtárosa. 1953. októberében nyílt meg a járási könyvtár, a mai könyvtár alapja, emlékeim szerint a Juhász Gyula és a akkori Lenin út, mai Szent János út a sarkán, a jelenlévők velem együtt bizonyára nagyon jól tudják, hogy hol volt ez. Ebből az alkalomból azt szeretném javasolni, hogy jövőre emlékezzünk meg erről az évfordulóról, mármint Fekete Dezső 60. évforduló és a könyvtár 60. évfordulójáról, és ebből az alkalomból a könyvtár vegye fel Fekete Dezső nevét. Tudom, ez szentségtörésnek tűnik, de a nemzet nagyjainak emlékét akkor őrizzük meg igazán, ha saját értékteremtőink emlékét is megőrizzük. Mert mit mondott Vörös Marti? Vitték-e a világot a könyvek előbbre? Igen, vitték a könyvtárosok útján. Csak halkan szeretném megjegyezni polgármester úrnak, mint egy üzenetképpen, hogy természetesen ebben a jubileumi rendezvényben számíthatna az én támogatásomra. Mint már említettem, Sövény Mihály mostani és következő könyvével folytatódik a sorozat, és szeretném, ha a jövőben például Szénási Harton Edith tanulmányolja és összeállítanánk egy önálló kötetet, és 2013-ra pedig megjelenne egy Fekete Dezső emlékkönyv. Dezső bácsinak is köszönhetem, hogy gyerekkorom óta figyelem és olvasom a hazai, a magyar honismereti irodalmat. Így meggyőződésem, hogy Sövény Mihály a hazai honismereti kutatók élvonalába tartozik, amit bizonyít a most megjelent Bácsalmási évszázadok című tanulmánygyűjteménye. A jelenlévőknek nem kell különösen bemutatnom Misit, hiszen ismert, köztiszteletbe álló személy, és bizonyára többen ismerik azokat a könyveket is, amelyeket Editkével vagy Horváth Zolival közösen publikált. Olvasva a Bácsországban megjelent tanulmányait, úgy gondoltam, hogy úgy gondoltam, hogy ezeket kötetben is publikálni meg kell, mivel a folyóiraitokat elsősorban kutatók olvassák, és széles körben kevésbé ismertek. Ha egy könyvbe összegyűjtjük, mint például az előttünk lévő könyvben, akkor a szélesebb körben is ismerté válik. A kötet 8 tanulmányt tartalmaz, úgy is mondhatnám, hogy Bácsalmás 19. század előtti története. A második kötetben, mint említettem, a történelmi családokról írott tanulmányok fognak szerepelni. Sövény Mihály a legnehezebb feladatot vállalta magára. Bácsalmás történetírásának úgynevezett fehér foltját, a kezdetet, a középkort, a hódoltság idejét, a 17. és a 18. századot, valamint a betelepítés korszakát írta meg. Hivatalos, főállású történészeknek is dicséretére válna, olyan kiemelkedő munkát végzett. Alapossága közismert. Kutatói szorgalma és türelme olvasmányos és szakszerű stílussal párosul. Úgy gondolom, hogy ez a kötet is szép siker előtt áll. Büszke vagyok arra, hogy Sövény Mihály könyvét kiadhattam, amelyet fogadjanak szeretettel. Egyúttal szeretném azt is bejelenteni, hogy a Bakman könyv után ez a könyv is ajándék, a szerző és a kiadó ajándék a Bácsalmásnak, önöknek, nektek. Szeretném átadni az első példányt Németh Balázs polgármester úrnak. Köszönöm szépen.
Most ha megengedik, akkor én is leülnék, és a könyvbemutatót mint mondottam, egy rendhagyó oldal, egy beszélgetéssel folytatnánk a Misivel, mert talán így jobban megismerik előzetesként a könyvet, és felkeltjük a jelenlévő érdeklődését is. Tulajdonképpen ebből a 8 kötetből nekem 2 kedvencem van. Az első az a Falu név című fejezet, és mielőtt a Misinek átadnám a szót, hogy mondjál, hogy hogyan és mikor lett Bácsalmás, egy sztorit szeretnék elmesélni, amely Mándi Ivánhoz kötődik, a nagyszerű íróhoz, akinek van egy Előadók társszerzők című könyve, amelynek a főszereplőjét Bácsalmási művész úrnak hívják. Bizonyára a jelenlévők is emlékeznek arra, hogy a kabaréban egy időben volt egy ilyen név, hogy a Bácsalmási művész úr. Na ez a Mándi Ivántól származik ez a név, és halála előtt egy hónappal találkoztam vele, és csináltam egy interjút, egy más apropóból, de természetesen közben megkérdeztem tőle, hogy Iván bácsi, tulajdonképpen miért hívják ezt az urat Bácsalmási úrnak. És akkor elmesélte azt, hogy az ő édesapja újságíró szerkesztő volt az Esti Újságnál a 30-as években, a Teleki téren laktak, az Budapesten a Józsefvárosi és a Keleti pályaudvar között van, ennek nagy jelentősége van a következők miatt. És azt mondta, amikor hajnalba, ugye a szerkesztők akkor jártak akkoriban haza, ma is jelentem, a nyomdából, amikor aláírták, hogy nyomható a lap, akkor szépen hazasétált a Mándi Iván papája, és mondta a fiának, hogy szaladj le ide a Teleki térre, mert most jönnek a bácsalmások, és hozzák a finom bort, és hozzá nekem egy litert. Mert ezt minden nap megtette az Ivánka, és tulajdonképpen ennek köszönhető, hogy az egyik szereplőjét Bácsalmási úrnak hívják. De átadnám a szót a Misinek, hogy hogyan és mikor lett Bácsalmás. Tisztelettel köszöntek a megjelenteket, akik kíváncsiak arra, hogy mit hordtam én itt össze körülbelül 15-20 esztendő alatt. És ahogy Kispali kérdezi, hát Bácsalmás neve miből keletkezett. Hát a Bácsalmás kifejezés, rögtön a végén kezdem, a Bácsalmás kifejezés az a század elején történt, amikor is a sok Nagy Magyarországon. Most meg kell kérdezni, hogy melyik század? Mindjárt a 20. század elején, amikor a történelmi Magyarország sok-sok almás elnevezésű helységeit megpróbálták azonosítani, megpróbálták különféle nevekkel ellátni a megkülönböztetés érdekében, és akkor lettünk mi először, kötőjellel írták, hogy Bács almás, nagybetűvel az almás, aztán pedig egybeírták, mondom, 20. század elejei. A várost azelőtt csak a sima almás névvel illették. Aki Bácsalmási, azt tudja, hogy az óalmási részen észak-dél, nagyjából észak-déli irányba folyik egy patak, amit ma úgy nevezünk Kígyós. Ez a patak, ez a Györffy György Árpád-kori földrajza szerint az Aszó nevet viselte, ami magyarul azt jelenti, hogy időnként kiszáradó, lassú folyású vizecske volt. Ennek az elnevezését, hogy ennek az elnevezése mikor változott meg, ezt nem tudjuk, viszont az tény, hogy már a Marszili grófnak az 1725-ben, azt hiszem Utrechtbe kiadott könyvében már Almászka Bara néven nevezik ezt a kis folyót, sőt sajtóhibával Almárszka Barának írták, de hát ugye tudjuk, hogy ez almást jelentett. Lám, akkor is volt sajtóhiba, pedig lehet, hogy sajtóhiba is volt. Igen, csak hát ezek gondolom fogalmuk nem volt a magyar nyelvről ezeknek az uraknak. És hát Almáska Barának nevezték ezt. Na most valószínűleg a kis folyócska partján lévő hódoltságkori települést azt már akkoriban Almas néven nevezték.
nagy valószínűséggel a patakról lett elnevezve, bár az is lehetséges, hogy a faluról nevezték el a patakot, mert mind a kettőre van a magyar történelemben példa. De valószínűleg, hogy a folyótól kapta az Almás nevet. Na most az almás kifejezés az ugye az emberben olyan képzeteket támaszt, hogy talán itten almás ültetvények, almás kertek, almás. Ugye prunus malus, az az almának de erről lehet szó. De én szerintem másról van itt szó. Én szerintem az almás kifejezés az egyféle színmegjelölés volt. A lassan folyó vízinövényekkel benőtt, szinte álló víz úgy nézett ki, mint a lovakon az almás. Az almás deres kifejezésből, tudjuk, hogy a szürkés-fehér színű ló foltjait nevezték almásnak, és ez almás deres volt. Hát én bennem ilyen képzetek támadtak, amikor ezt az almást próbáltam megmagyarázni. Hogy igaz-e, nem tudom. De én arra szeretnélek megkérni, hogy azt a történetet is mondd el, amit az előbb a találkozó ketten beszélgettünk, amikor Fekete Dezsőről beszélgettünk, és te mondtad, hogy találtál mikor elkezdtél helytörténettel foglalkozni, találtál egy olyan alapot, amelyet a Dezső bácsiék gyűjtöttek össze. Mielőtt elkezdnéd, elmondanám, hogy bár ezt az Editke sokkal jobban tudja tőlem, hogy a 50-es évek végén, a 60-as évek elején a Dezső bácsi szervezett egy helytörténeti kutatócsoportot, amelyben a Nagy Géza, a Galántai János volt benne. Pedagógus, ugye a gimnáziumban tanított a Nagy Géza, aki ugye Vörös Martinak a képviselőségét is megírta, ami megjelent a Tiszatályban 60-ban. Itt, ha még egy gondolatot szabad mondanom, akkor a Dezső bácsinak az volt a véleménye, hogy amikor ő 53-ban Bácsalmásra került Bajáról, ő egy népi kollégista volt különben, Heves megye Pény nevű községében született, amely különben arról híres, hogy Töröcsik Mari és Kont Zsuzsa is ott született, de Dezső bácsi népi kollégistaként Fodor Andrással végzett az egyetemen, könyvtáros magyar szakon. Tehát ő, amikor Bácsalmásra került, akkor úgy gondolta, hogy nem tud itt dolgozni, hogyha nem ismeri ennek a falunak, ennek a városnak a történetét, nem ismeri az itt élők problémáit. Most neki volt egy nagyon nagy szerencséje, hogy ugye ott a Juhász Gyula utcában 3-4 házzal arrébb lakott a Nánai Auréla nyomda tulajdonosa, és aki a háború előtt, és még az első háború környékén is lapokat adott ki, Bácsalmás járás, majd a Felsőbácska, és azt a gyűjteményt, amelyet megvette, hát. A könyvtár alapján, legalábbis én így emlékszem el. Most ez azért nagy dolog, mert ez 1953-54-ben volt, a legsötétebb Rákosi korszakban. De inkább maradjunk annál a történetnél, amit te szeretnél mondani. Igen, egy almás történetet beszéltem itt el. Ezt a gyűjteményt, amit ezeket a helytörténettel foglalkozó lelkes pedagógusok gyűjtettek össze, nem csak, hogy összegyűjtötték az országos levéltárból a dokumentumokat, hanem azt is elérték, hogy valószínűleg ottani levéltárosok, akik latinul tudtak, lefordították ezeket, és mindegyikről volt egy ilyen kis kutyanyelv, hogy mit tartalmaz az a kis, amiben az almás szó létezett. Amikor én ezt megtudtam, és készhez kaptam itt a könyvtárban, ezeket mind egyenként átnéztem, és volt egy ilyen lap, amin ez szerepelt, hogy a Duna elmosta a napra száradni kitett vályogat. Almáson, persze. Hát az ember hatalmasat néz, ilyenkor vagyunk, vagy 40 kilométerre ugye a Dunától, hát idáig áradt volna ki a Duna, hát nem tudtam, még aztán rájöttem, hogy az almás a Verőce megyei almással azonos, ami az észak-déli Dunában egy ilyen gyönyörű kanyart képez a Duna, és annak
az öblében van ez az almás, hát valószínűleg ez a betelepítések idején volt, és akkoriban voltak ilyen penzumok kiróva jobbágyoknak, hogy az új telepesek házainak felépítésére kellett robotba persze építőanyagot előállítani, építeni, döngölni. Hát itt valószínűleg, hogy ezek az emberek vájkot vetettek, és azt próbálták megszállítani a napon. Ám de a Duna elmosta. Van egy-két ilyen meglepetés, amit az anyakönyvekben is tapasztal az ember. Nem ide tartozik, de elmondom, amikor egy Katymári anyakönyvben azt olvastam, hogy Hispánovics János, hirtelen úgy megrémültem, hogy kerültek ide spanyolok. és pár másodpercig tart ez egyébként, azért nézek rá. Pár másodperc, meg kiderült, hogy ezek bizony Hispánovicsok voltak, csak a korabeli írás szerint Hispánovicsnak voltak beírva. Szóval vannak meglepetések is. Én ezt próbáltam Almás nevéről, mint elmondtam, itt próbáltam. Ez is bizony, hogy nagyon jó volt ez a jelző, hogy végül is oda tették a 20. század elején. Igen. Minden a jelenlévőknek szeretném elmondani, hogy minden tanulmány önálló tanulmány tulajdonképpen, és úgy ad egy kerekképet erről a Bácsalmásnak erről a korszakáról. De nekem az nagyon tetszett, amikor a kéziratban olvastam, hogy minden tanulmánynak van egy szubjektív indítása, ahol te a saját egyéni véleményedet elmondod, és hát tulajdonképpen annak a fejezetnek, amelynek az a címe, hogy hol lehetett a 16. századi almás, az úgy kezdődik, hogy hol. Minden almási tudja, hogy jó almáson. Minden almási tudja, hogy jó almáson? Nagyon remélem, hogy minden almási tudja, hogy... De a kérdés igazán úgy szól, hogy hol volt tényleg a 16. századi almás. Pontosan, természetesen nem tudjuk. A korabeli, én gondolom a korabeli házépítési technikák olyanok voltak, hogy ezek a házak nyomtalanul elmúltak, eltűntek a világból. Meg volt egy olyan is, hogy a korabeli szlávok házai inkább földbe vált, úgynevezett gödörházak voltak, amire tetőt tettek, ez is tény. Na most egy ilyen falunak az eltűnése, ugye, meg leégése, az gyakorlatilag nem volt olyan rettenetes, mintha ma leégne egy város, mert egy ilyen háznak az előállítása mondjuk 2-3-4 napi munkával megvolt. Most de azt lehet látni egy 1767-es térképen, hogy ott kint az Óalmási Mátéterke felé eső részén, ott a kígyós mellett ott vannak bejelölve a térképen parcellák, hát megművelt föld részletek, úgyhogy nagy valószínűséggel azon a részen lehetett a Almás falu. De ez már ugye a 18. századnak a 20-as éveitől kezdődően lehetett így. Nekem meggyőződésem az is, hogy amikor 1720 után azt a faluhelyet feladták, és beköltöztek a mostani faluhelyre, hogy talán az sem maradt teljesen lakatlan, valószínűleg ott is maradtak emberek, csak hát a falu hivatalosan itt volt. Ugye, ha azt is számításba veszik, hogy 7-8 család alkotta a falut, hát nem olyan rettenetes nagy faluról lehetett szó. No, de ez egy általános volt a korban, a Duna-Tisza közén. Igen, ez a korban általános volt, és még azt kell hozzátenni, hogy tudjuk, hogy a hódoltságnak ez a része, ez a Duna-Tisza közi része, így Kalocsáig körülbelül, ez annyira elnéptelenedett, hogy itt alig-alig volt lakosság, és a földek elvadultak. Ez egy förtelmes vidék volt itt. Hát a törökök jó voltából, mint hogy ez volt a felvonulási, állandó felvonulási
útvonal, és hogy éppen az este elolvastam Hegyi Klárának egy riportját, amit a Népszabadságnak adott 10 évnél is régebben. Azt mondta, hogy tessék tudomásul venni, hogy itt 200 évig háború volt. És ez igaz volt, és a háborúnak, mint mondom, a felvonulási területe mindig a Duna-Tisza köze volt. Na most a felvidék szinte érintetlen volt, Erdély szinte érintetlen volt, és ezek a Vas, Szombathely környéke, Vas megye, Moson megye, Pozsony megye, ezek is meglehetősen, sőt, Tolna megye is még meglehetősen jó állapotban voltak, itt nem voltak olyan kicsik a falvak, mint nálunk kezdtünk. Van egy adat, 1720-ban az egész Bács-Bodrog vármegye 30 000 lakosú volt, el tudjuk képzelni, Bajának mondjuk 30 000 a lakossága, és hát azt is tudni kell, hogy pontos számot nem, de 22 német, 18 magyar, és a többi mind délszláv volt. Az etnikumot nem igen szokták tudni, szerbek, bunyavácak, horvátok, bosnyákok, nem tudjuk. Ebből következik, ugye, hogy egy faluban 7-8 ház az már jelentős dolog volt. A 21. oldalon a 16. század előtti Almásról írsz egy nagyon érdekes szerzői vallomást az én véleményem szerint, amelyet szintén szeretnék felolvasni. Ez pedig így szól: Almás község középkori történetéről semmit sem tudunk, annak ellenére, hogy a település helytörténetével foglalkozó irodalom többször ennek ellenkezőt állítja. A helytörténész igyekezett a község korai történetét egészen az Árpád-kornál keresi. Sajnos azonban ezek a vélemények nem állják ki a kritikát, bár a jó szándékukhoz nem fér kétség. Szükségesnek tartom a vitát ezekkel a szerintem hibás véleményekkel annál is inkább, mert tapasztalataim szerint olyan mélyen gyökereznek a bácsalmási köztudatban, hogy mindenki habozás nélkül elfogadja, és sztereotípi módon használja őket. Hát ez egy nagyon, hogy mondjam, határozott vélemény, nem kemény, egy nagyon határozott kutatói vélemény, mondhatnám azt is, hogy ez egy arszpoétika. Igen, ez tény. Mielőtt erre válaszolnál, azt szeretném elmondani, hogy én sajtótörténettel is foglalkozom, és a sajtótörténész kollégák mindig szokták mondani azt, hogy a századfordulón Bácsalmáson 3 napilap volt. Igen. És ezt az egyik publicista veszi át a másiktól, és akkor mindig megkérdeznek engem, hogy ez megfelel-e a valóságnak. Én mindig azt szoktam mondani, hogy én úgy emlékszem, hogy nem. De ezzel csak azt szeretném erősíteni, amit te itt írsz, hogy bizonyos megállapítások, amelyet kutatók egymástól vesznek át, és azáltal erősítik és jut be a köztudatba, hogy azok egy valóságos választ is kell adni. Tulajdonképpen vagy helyén meg kell hagyni az eredeti megállapítást, vagy pedig vitatni kell, és egy újabbat kell publikálni. Igen, azt akarom ezzel kapcsolatban elmenni. Különösen az a legerősebb, az az álláspont tartja magát a leginkább, hogy a Borovszky-féle vármegye történet szerint Bácsalmás egy 1432-es okirat szerint garai birtok volt. Egy 1461-es okirat szerint pedig az iregi Baranyi család birtokolta. Hát a Borovszky monográfia az egy jelentős mű volt, és aki valamit is akart írni Bácsalmásról, az fölcsapta a Borovszkyt, és kiírta belőle, hogy Almás... Ennek a Bács-Bodrog vármegyének 2 változata van. Van az 1875-ös kiadás, meg van az 1909-es zentai kiadás. Kettőben ugyanez volt. Igen, egymástól vették át. Egymástól vették át. Na most a forrás sosincs megjelölve, hogy honnan veszik ezt a dolgot. Ők még nem írtak kis doktor is azért. Nem írtak. és kérlek szépen, bocsánat. Azt is meg kell mondanom, hogy ebbe a gyűjteménybe, amit itt a helyi pedagógusok gyűjtöttek össze, éppen ebben találtam egy okiratot, amiben az áll, gondolom ennek az alapján adták ki nekik, amiben olyan helységek vannak írva, amik nem Bácsalmás környékiek, hanem
hanem Dél-Bácskából valók, mert ott is volt egy Almás nevű község. Ugye a mi Almáspatakunk az, amilyen észak-déli irányú folyás, az pedig egy olyan nagyjából nyugat-kelet irányba a Tiszába folyó kis Almás völgye volt, és az valóban garai birtok volt. Hát én ezt nagyon pontosan írtam le, már nem tudnám. Ez tulajdonképpen egy forráskritika, amit most így... Hát én ezt pontosan csak úgy tudom, ha én is felolvasom ezt, mert ott Almás, Nagykér, Ireg, Almás és Szireg birtokon végzett határjárás, ez van ebben az okiratban, aminek alapján ők garai birtoknak nevezik. Aztán van egy olyan, hogy van egy Almási Balázs nevű személy, aki Bodrog vármegye alispánja volt. És amikor én ezt elolvastam, hát akkor ha Bodrog megye, az a mi megyénk, akkor ez az Almás. Helyén vagyunk. Helyén vagyunk. Itt van Almás, 1454, március 11 és október 28 között Bodrog megye alispánja volt. Hát aztán itt is hamarosan lehervad az ember arcáról a mosoly, mert kiderül, hogy ez a Maróti család familiárisa volt, ez az Almási Balázs, és hát a Marótiaknak Bodrogban nem volt birtokuk, csak Bácsba. Az viszont egy bevett gyakorlat volt, hogy nem nagyon nézték, hogy hol birtokos, hanem gondolom hatalmi alapon elérték azt is, hogy más megyében is lehetett szolgabíró. Ez hány év kutató munkája? Ez az egész? Igen. Hát ez 15-20 biztos van. Meg sem tudom határozni, én csak azt próbáltam most itt elővezetni, hogy ez volt a kezdet, amikor én ezeknek a pedagógusoknak a gyűjteményét megtaláltam, mert azután az ember elolvassa a Györffy Györgynek az Árpádoknak a magyarországi földrajzát, a Csánki Dezső Magyarország történelmi földrajza a Hunyadiak korában, ahol a helységekről bizony igen jelentős anyagot talál az ember. Aztán, amikor a 16. századi almás történetet kezdtem, annak az úgy kezdődött, hogy Nagybaracska történetét megkaptam valakitől. Elolvastam Nagybaracska történetét, és ott hivatkozik, hogy Hegyi Klára elolvasta a nagybaracskai lakosok névsorát. Mondom, Hegyi Klára 74-ben, hát ez nem lehet múlt század vagy 200 éves, ez biztos megvan az a Hegyi Klára, és akkor Véker Erika, akkor Kiskunhalasi múzeumigazgató volt, és itt ásta a Rácz temetőt, és akkor neki mondtam, hát én, mint falusi ügyvéd nem írkálok neki levelet, de hát te, mint szakmabeli, kérdezd már meg a Hegyi Klárát, hogy nincs meg Almásnak is ugyanez. És mit ad Isten, meg volt. Ez a következő kérdés. Tulajdonképpen, hogy kikkel dolgoztál együtt, kiknek a munkájára tudtál hagyatkozni, és ugye a Hegyi Klárát ugye említetted, a könyvben is több helyen köszönetet mondasz neki. Igen. Hogy alakult ez a kapcsolat a történészekkel, régészekkel? Akkor így már bele Igen. kezd. Bár én egy kicsit ezt túlzásnak tartom, ezt a falusi ügyvédet. Azért gondolom... Már, bocsánat, idézőjelben. Azért gondolom a szakmabelire jobban reagál egy ilyen, nem? Nem biztos. Nem tudom. Hegyi Klára a Magyar Tudományos Akadémia Történettudományi Intézetének egy nagyon nagy szaktekintélye, tanácsadói címe van most is neki, de nagy doktoria, mindenne van neki, ami csak létezik, és a hódoltságról, amit nem tud a hódoltságról, az nincs is. Hát ő az első. Mikor fantasztikus.
fantasztikus. Ezt Én csak zárójelben szeretném megjegyezni, hogy van egy másik régész, akinek illik említeni a nevét, a Vörös Gabriella, aki igen. A Kőhegyi Miska bácsival dolgozott együtt Baján, igen. És most jelentették meg a Madaras környéki ásatásoknak a összefoglaló művét, ugye a Miska bácsi halálának 10. évfordulójára. Vörös Gabriella már gratulált a könyvhez, itt tolmácsolnám. Köszönöm. Voltam is, amikor az ő könyve megjelent, Baján voltam. No hát Hegyi Klárával utána olyan barátságos viszonyba kerültünk. Viker Erikának is segített a doktori dolgozatának az elkészítésében. Az összes török anyagot őtőle kaptuk, hogy én is, ő is. Aztán az a megtiszteltetés ért, hogy egyszer együtt voltunk lent megnézni Bácsvárát, mert a Klárának volt egy olyan kívánsága, hogy ő nagyon szeretné látni Bácsvárát, mert az a hódoltság alatt a magyarországi iszlám magas kultúra fészke volt, így mondta. Ez hol van most tulajdonképpen a Bácsvára? De földrajzilag hol lehet elhelyezni? Zenta? Nem. A Duna vonalán lent Sztapár alatt van Bács. A várát most állítják helyre, láttam, amikor ott voltunk, nagyon sok maradéka van, szép bástyák maradtak, és akkor ott a régészek, akik éppen ástak valamit, éppen örömködve mondták, hogy érdekes módon a belgrádi kormány most pénzt ad erre, rengeteg pénzt, valószínűleg turisztikai szempontok vezérlik őt. Ha már a Belgrádot említetted, akkor azt is szeretném elmondani, hogy bár nem közvetlenül így következik a logika belőle, a másik kedvenc fejezetem a német betelepítés története. Igen. Ezzel kapcsolatban két kérdésem lenne hozzá. Az egyik, hogy nem sváb, mármint a betelepítés. Ugye, mert ugye mi azt szoktuk mondani, hogy Bácsalmás alapvetően egy sváb falu volt, igen, meg talán ma is. A másik ugyanehhez kapcsolódik, hogy Bácsalmás betelepítése ugye kétirányú, délről meg nyugatról. Mi nagyon sokat foglalkozunk ugye a svábokkal, de nagyon keveset a szlávokkal és a bunyavácokkal. Ez nem egy adósság a mi részünkről? Hát Kezdjük a hátulról. Kezdjük hátulról, igen. Hát én ugye próbálkoztam a déli szlávokkal, van benne. Ez az első, a 16. századi történet, ez bizony elég sok déli szláv ismeretet is tartalmaz és feltételezett fel. Ilyen szempontból azok alappublikációk. Publikációk, az egyetlen hibája a szerzőnek az, hogy én nem tudok ilyen szláv nyelven, én oroszul tanultam, és még el tudok énekelni bármilyen orosz dalt, annak ide mozgalmi dalt is. Vagy a Várján Darvas Ivántól. Nem ilyen. A szovjet himnuszt például oroszul-magyarul akarod. No, viccen kívül. Szóval én nem igen tudom a délszlávot. Az én segítőm, ha ilyen szöveg vagy más segítség kell, akkor Piukovicsné Petrekánics Anna, aki itt ül a második sor szélén, akinek most is köszönetet mondok, mert tény igaz, hogy a déli szlávok kutatása eléggé nehéz. Ott sokkal kevesebb írásbeli anyag van, ott sokkal, hogy mondjam, vegyesebb a népesség, ott lehet, hogy kevesebb a dokumentum. Azt akarom mondani, ott nem maradtak fönn írások az ilyen. Inkább visszaemlékezések vannak, inkább ilyen. Amelyek személyesek inkább. Igen, és ilyenek vannak, hogy feljött Boszniából 400 muzulmán, akit a X Ferences szerzetes megkeresztelt. De hát tudod, ez olyan dolog, hogy nem tudom azt se kötni, hogy hol, mikor, kik voltak ezek.
No, A német betelepítésnél szerencsénk van, mert ott erősebb az irodalom. Még egyet elmondom, Parancsol. van nekem egy dolgozatom, ami nem került még sehova ebbe benne, de a Bácsországban megjelent, annak az a címe, hogy török nevek a bácskai bunyavácok között, és ott 400 nevet találtam, amely biztos, hogy török eredetű, és a hozzátartozó dolgozattal próbálom megmagyarázni, hogy miért. Ja, értem. Miért tört. Nem túl nehéz megmagyarázni, de szerintem ül. Azt is elmondom, hogy Hegyi Klárinak, mikor megmutattam, azt mondta, én nem vagyok nyelvész. Én nem vagyok nyelvész. De ha te bátor vagy, akkor add ki. A svábsággal kapcsolatban, hát a Erdélyben a németeket szászoknak nevezik, nálunk sváboknak nevezik. Ez részben igaz, mert nem vitásan nagyon sok német telepes érkezett Baden-Württembergből, ami ugye Svábiának nevezhető inkább. Viszont nagyon, nagyon sok német telepes érkezett, és főleg Bácsolmásra körülbelül a telepesek fele franknak nevezi magát, akik ugye Köln környéki, Nyugat-Bajorország, Mainz vidéke, Aschaffenburg, arról a vidékről jöttek, pici falvakból, Bácsalmás, mint látható, eléggé jól dokumentálhatóan, hogy egyes családok honnan jöttek. Ez ugye egészen odáig megy, hogy láttam kinti anyakönyveket, meg biztos. Na most, hogy a sváb és a frank között olyan nagy különbség volna, hát a svábok azok a germán, álemán törzsből származnak, a frankok meg ugye 7 törzs összeolvadásából összejött frank népesség, aminek az egyik fele Belgium, Hollandia, a másik fele pedig a Rajna vidék déli része. Ezek a ripuári frankok, folyóparti frankok, azok pedig a sósvidékiek, a száli frankok ott fönt. A jogtörténetben a száli frankok kódexe az a római jogon alapuló európai jogkönyveknek egyik legelsője. Ennyit kell tudni róla. Ez a szak. Csak a jelenlévőknek szeretném elmondani, hogy a családneveknél fettel szedtük azokat a neveket, amelyek ma is használatosak, illetve ezek a családok ma is ugye élnek Bácsalmáson. Én végezetül személyes dolgokat szeretnék tőled kérdezni, az, hogy tulajdonképpen mióta foglalkozol helytörténettel, mert zárójelben megjegyzem, hogy én a honismeret szót sokkal jobban szeretem, mert az többet jelent, mint helytörténet, az egy kötődős a hazához, a városhoz, a földhöz. Én arra emlékszem, hogy a könyvben valahol az egyik lábjegyzetben meg is írott, hogy 67-től dolgoztál az ügyvédi munkaközösségben, amely ugye itt volt a sarkon, a Korona étterem mellett. Igen. Azért tudom, mert pontosan mellette volt apámnak a Szabó műhelye. Utána meg mellétek költözött a halászcsán. Igen. Mert mindig a kocsma mellé mentek. Igen. Ott kötöttétek a legjobb üzleteket. Hát ott volt a legjobb. Szóval mi volt az inspiráció, mi volt az ötleted, hogy elkezdjél foglalkozni a Bácsalmás történetével? Nyugdíjba mentél? Hát a történelem szeretete, az gondolom benne van az emberben, sokkal több emberben, mint aki aztán neki áll foglalkozni vele. Azt hiszem, én is így voltam, hogy gyerekkorom óta érdekelt nem csak a magyar, de a világtörténelem is. A Fekete Dezső féle műintézetben rengeteg történelmi könyvet olvastam. Tehát a jogi egyetem a felvételi tárgya történelem, nem? Igen, na még aztán hozzáteszem, hogy ez pluszban a jogi egyetemen, ott a római jogban, a magyar jogtörténetben, meg az egyetemes jogtörténet szinte csupa történelem, ugye kihegyezve ilyenre, amit itt az előbb mondtam, hogy a száli frankok könyve például, hogy annak a jogi része volt előtérbe inkább, mint a történeti része, de akkor is évszám, király, ugye minden benne van. Na most
az tény igaz, hogy miután nyugdíjba mentem, mert amikor az ember keresőfoglalkozást folytat, hát ilyenre nem sok ideje van. A genealógiával való foglalkozás az korábbi, azt úgy 84-5 táján kezdtem el, mikor az apámnak a kezembe került az apámnak az a családfa torzója, amit ugye annak idején a zsidó törvények miatt a tisztviselőknek meg kellett csinálni dédszülőkig visszamenőleg. És azt néztem, néz oda, hát ezt akkor biztos tovább is lehet, és így kezdődött a családkutatás. Akkor ez az alapja annak, hogy te tagja vagy a Családtörténet Kutató Egyesületnek? Ez egyrészt ez. És mit kell tudnunk a Sövény családról? Itt ül egy része. Ha már a családkutatás. Az első ismert ősünket úgy hívták, hogy névadó ősünket, hogy Skribanek Gáspár, és császártöltésen lakott, és ott 7 vagy 8 gyermeke született. A császátédes válasz. És ez a Gáspár, amikor elhunyt, na a történet körülbelül az lehet, de ez csak az én elméletem, olyan 40 éves koratáján került oda és nősült meg, 1760-as évek második fele. Azt tudjuk, hogy a 7 éves háború, ami ugye 1763-ig második Frigyessel Mária Terézia harcolt, ott voltak olyan osztrák hadifoglyok, akiket utána, mikor a háború véget ért, akkor elengedtek, és hát nem volt családjuk, gyökértelen, idősebb becskék voltak, és ezt a császár letelepítette Magyarországon, erről dokumentumban. És én nekem meggyőződésem, hogy ez a 40 éven felüli házasság, akkor kötött házasságot, hogy ez az ember talán ilyesmi lehetett. Azt ugyanis tudom, hogy a Skribanek az morva eredetű, biztos, morva eredetű, és miután meghalt, akkor az egyetlen fia Vaskútra költözött, Vaskúton házasodott, majd 1815-6 táján Bácsalmásra költözött, és itt olyan szépen elterjedt a család, hogy több mint 100 Skribanek család volt Bácsalmáson, olyan 300-400 fővel, amit én összegyűjtöttem, és megvan. És akkor a 30-as évek névváltoztatás idején lettetek sövények? 45. augusztus 29-én. 45? Igen. Apám hazajött, és akkor mondták neki, hogy jó lenne, ha megváltoztatná a nevét. Ja, ez a kitelepítés elleni? Igen, mert nálunk ugye Bácsalmáson a Skribanek a németnek számítottak, legalábbis odáig. Másút nem mindenütt ez van, aki megütközik, mert vannak Skribanek az országban másutt is. Siklóson például, Nagyatádon tudok. De akkor mondjuk el azt is, amiről mikor találkoztunk, beszéltünk, hogy a Bácsalmási Péter is Skribanek. A Bácsalmási Péter, igen, aki a TF rektor helyettes, de rektora volt, és őróla van elnevezve egy atlétikai verseny, a Bácsalmási Péter. A 30-as években egy jó atléta volt és sportvezető. Bácsalmásról elszármaztak ők Kiskunhalasra, és Kiskunhalason gazdálkodtak, és a 3 Skribanek fiú közül a legidősebb az főiskolai világbajnok volt diszkoszvetésben, a középső, aki hazajött és paraszt lett, és a család szerint ő volt a legtehetségesebb atléta, de ő hazajött és paraszt lett, és a legkisebb volt a Bácsalmási Péter, aki ennyire fél. Na hát azért elmondanám, hogy a rokonság mind testnevelő tanár lett. Talán nem véletlen. Igen. Már az ő vonala mindenki. Van egy csúnyább is benne, van egy Bácsalmási Ottó nevű úr, aki annak idején egy futballbunda botrányban volt benne. Igen. És emiatt a Német Szövetségi Köztársaságba távozott illegálisan.
ilyen is volt. Hát mit mondjak? Az a Bácsalmási István, akiről beszéltem neked, aki Igen. Torontóban él, Igen. katolikus újságíró, Igen. aki nem sokára 90-es éves lett, ő a Becker családba A Becker családból, igen. Ő is megkért, hogy adjam át gratulációt és üdvözletét. Köszönöm szépen. Végezetül azt szeretném kérdezni tőled, hogy milyen témák foglalkoztatnak, mire készülsz, mi van még a tarsolyban? Most kezdtem hozzá, anyaggyűjtés szintjén vagyok. Ahogy láttam, az még egy luk itt, hogy Bácsalmásra kisnemesi családok is érkeztek a 18. század végén, akik nem sokban különböztek a jobbágyi státusztól. Jobbágytelkeken gazdálkodtak, jobbágy méreteiben is akkorában, ami a nemességükből előny volt, az az, hogy nem voltak adókötelesek. És azt vettem észre, hogy az akkor bejött családok közül még most is jelentős számban élnek itt leszármazottak, hogy megérdemlik ők is. Tudsz olyan példát mondani családnévként? Hogyne. Urai Csák, Somoskövi, ők rodabányaiak, a somosköviek, aztán narancsikok, olyanok, akiket már nem tudunk, Bocor név, Vas, van még egy pár hirtelen, Zsemberi, akik itt igen, az Imréjék, igen. Imréjék, Zsemberiek, igen. Hát ezekről próbálok összehordani. Az elején tartasz ennek a munkának? Nagyon az elején. Hát van egy-két levéltári anyag, amit már beszereztünk, még magyar nyelvű is. 18. század végén magyar nyelvű, az azért elég ritka. Igen. Az is van. A latinnal szóval én nem tudok latinul, én sose tanultam latin, csak annyit tudok mindig latinul, amennyi szükséges ahhoz, hogy egy anyakönyvet elolvassam. Mi van? Abba profi. Meg hát azért nagyjából tudja az ember annak a latin iratnak a tárgyát, akkor úgy körülbelül tudja, hogy miről van szó. Hát azt úgy el tudja olvasni. Ez a tervem pillanatnyilag, hogy aztán most írtam egy kis szösszenetet a legközelebbi Bácsországba, a bácsalmási gyógyszertárak történetéből, de hát ez csak egy olyan kicsi összefoglaló, mert dolgozatocska fényképekkel, csak azért, hogy legyen benne, mert a nagy gyógyszertárak ugye hát csak Baja-Szabadka, azért nagyobbak voltak, hogy akkor van egy bácsalmási rész is. Különben én ezzel a kutatással sosem foglalkoztam, de tudom, hogy van itt valaki, akinek egy gyönyörű szép gyűjteménye van, meg kéne írnia. Meg kéne írni. Köszönöm szépen, jó munkát kívánok! Hölgyeim és uraim, köszönjük szépen a figyelmet!